26 000 éves ciklus. Tisztelt hallgatóim! Amit eddig feltártunk a régészeti lelőhelyek értelmezésével és megértésével, azt most tudományosan alátámasztjuk. Ez egy minisorozat lesz. Rendkívül sok és ismert tudós foglalkozott vele, de óvatosan, mert senki sem akarja elveszteni az állását és csavargó lenni. A természettudományos tény. A 26 000 éves ciklus, amely szaknyelven tengelyprecessziónak vagy napéj egyenlőségek precessziójának nevezünk. A Föld egyik legfontosabb hosszú távú csillagászati mozgása. Íme egy részletes áttekintés a jelenség okairól, mechanizmusairól és következményeiről. Első. Mi is a precesszió? Képzeljünk el egy pörgő búgócsigát, pörgentyűt. Amikor a búgócsiga lassulni kezd, a forgás tengelye nem marad függőleges, hanem egy körívet ér le a térben. A Föld pontosan ugyanígy viselkedik, miközben naponta egyszer megfordul saját tengelye körül. Maga a tengely is lassan körbejár. Ez a körforgás rendkívül lassú. Egy teljes kör megtételéhez körülbelül 25.772 évre van szükség. Ezt kerekítve nevezzük 26 000 éves ciklusnak, vagy platóni évnek. 2. Mi okozza? A jelenség fő oka a Föld alakja és a gravitáció kölcsönhatása. A Föld nem tökéletes gömb. A forgás miatt az egyenlítőnél kissé kidudorodik. Geoid alak. Gravitációs vonzás. A nap és a hold gravitációs ereje megpróbálja a Föld egyenlítői kitüremkedéseit beállítani a keringési síkba, az ekliptikába. Pörgentyű hatás. Mivel a Föld gyorsan forog, nem billen el, hanem a fizika törvényei szerint a tengelyen merőleges irányba kezd el kitérni. Ezt nevezzük lumiszonáris precessziónak. 3. Legfontosabb következmények. Megváltozik a sarkcsillag személye. A földtengely iránya határozza meg, hogy melyik csillag mutatja az északi irányt. Jelenleg a tengelyünk, a Polaris sarkcsillag felé mutat. 5000 éve az ókori egyiptomiak idején a Tuban, a sárkánycsillagképben volt az északi pólusnál. 12 000 év múlva a fényes Vega lesz az új sarkcsillag. 26 000 év múlva a kör bezárul, és ismét a Polaris lesz a mutató. Megjegyzés, újra mondom. Figyelem, 26 000 év múlva újra a Polaris lesz a sarkcsillag. A napi egyenlőségek vándorlása, a zodiákus korszakok. A tavaszi napi egyenlőség pontja, ahol a nap az egyenlítőt metszi tavasszal, lassan hátrál a csillagtérképekhez képest. Ez a hátrálás adja az asztrológiai világkorszakok alapját. Egy-egy csillagképben, például a Halak vízöntő, a tavaszpont kb. 2160 évig tartózkodik. Zárójelben, tehát a 26 000 osztva 12 jeggyel. Remélem figyeltek. Jelenleg a Halak korszakának végén és a vízöntő korszakának elején járunk. Megjegyzés, ismétlem. Jelenleg a Halak korszakának végén és a vízöntő korszakának elején járunk. Klímaváltozás. Milankovitch ciklusok. A precesszió az egyik eleme Milankovitch-féle elméletnek, amely a jégkorszakok kialakulását magyarázza. Bár a Föld
tengely ferdesége 23,5 fok nem változik jelentősen, a precesszió során az iránya igen. Ez befolyásolja, hogy a Föld pályájának egyik szakaszán, napközelben vagy naptávolban melyik féltekén van nyár vagy tél. Ez hosszú távon módosítja az évszakok intenzitását. Megjegyzés: a mostani időjárás jelentéseknél biztosan feltűnt ez nektek. Pólus vándorlás. A földtengely irányának változása megjelenik a pólusok vándorlásában. Amikor a pólus 90 fokkal elmozdul és eltolódik az egyenlítőig, ezzel egy felcserélődés történik, ami kihatással van a Föld magjában generált geomágneses térre, ami hatással van a magra. Ekkor anomáliák keletkeznek, aminek következménye szeizmikus aktivitás. Ezáltal a földkéregben repedések és elmozdulások történnek, ami vulkánkitöréseket, cunamikat, esetleg aktív kéregmozgás eredményez. 4. Történelmi jelentősége. A precessziót már az ókorban is ismerték. Hippakhosz, görög csillagász fedezte fel időszámítás előtt 130 körül, amikor összehasonlította a saját méréseit a babilóniai és görög feljegyzésekkel. Észrevette, hogy a csillagok pozíciója szisztematikusan eltolódik. Sok elmélet szerint az ókori civilizációk, maják, egyiptomiak tudatosan építették templomaikat és piramisaikat a precessziós ciklushoz igazítva, mivel számukra ez az örök idő és a kozmikus rend szimbóluma volt. Összegzés. A 26 000 éves ciklus egyfajta kozmikus óramutató. Bár egy emberi élet során szinte észrevehetetlen, a tavaszpont mindössze 1 fokot mozdul el 72 év alatt, ez a lassú imbolygás határozna meg évezredes léptékben az égbolt látványát, és befolyásolja bolygónk hosszú távú környezeti változásait. Mendemondák vannak, hogy az egyiptomi szfinxet azért tájolták úgy, ahogy, hogy ezt a 26 000 éves órajárás jelezze. Mert ez a legfontosabb dolog, tény, a létezésben a Föld bolygón. De persze az ókori emberek vadászó életmódja szerint csak egy halomkövet raktak oda. Ennyi és nem több. És sok megalitikus rom csak véletlenül mutatja a precessziót. Csak a mai ember túl sokat gondol a dolgokba. Ez a precesszió fontos, mert ez egy történelmi óra. A múltat elsöpri, és alapot ad egy új jövőnek, kitörölve mindent, ami volt. Ahogy sokszor emlegeti a média, tiszta lappal indítunk. Hogy kik lesznek azok? Na, ez egy fogós kérdés. De ti tudjátok, az internet sokat foglalkozik azokkal, akik egy új világot akarnak. A többinek olvassatok utána. Ezzel a videóval megnyitom a minisorozatom. Szép napot nektek, sziasztok!